Sziasztok, én GameLord vagyok, és most megint novázni fogunk. Most a második részét fogjuk megjátszani. A Price of Loyalty-t. Bocsánat, nem tudom kiejteni, be vagyok rekedve, na szóval. És az utóbbi videóra gondolva, ezt most fel fogom hangosítani a beszédeknél, hogy jobban lehessen hallani. Na de szóval akkor startoljuk is rá. És akkor ezt is megpróbálom úgy egy részben kivinni. Na. Akkor kezdjük. Milyen fegyver? Kicsit arrébb rakom. Például oda jobb. Milyen fegyvereim van? Ó, sniper. Plazmagun. Na, akkor menjünk. Igen, a plazmagunt azt megvettem, az csak vásárolni lehet. És akkor itt sniperködni kell. Na. Jó. Hol a másik olyan izébb? Meg is halt, vagy? Jó. Akkor ez kész is lenne. Kész. Jó, kész. Hoppa. Na, mehetünk. Oda, jó. Szia! Hé! Újjjjj! Ne. Ők a barátaim voltak. Ja, itt akkor itt ez, és akkor most ezt kell nekünk. Jó, elintézi ez. Jó, akkor ez is elintézve. És szerintem ez a hangerő jó is lesz. Ugye? Hát igen, hát most megpróbálom ekkora hangerővel. Na most jön az egyik kedvencem. Ez a... Ez. Menjünk. Juhi. Kilövöm. Jó. Itt a másik. Ja. És itt a harmadik is. Köszönöm.
Lőjük ezerrel, úgy van. Úgy kell azt neki. Akkor itt végeztünk is. Na be a kocsiba, mindenki ülhetek be. Jó, én vagyok ez, és akkor mehetünk tovább. Na igen, persze én már ezt végigjátszottam többször is, de... Szóval jó haladok, és akkor így azt gondoltam, hogy részekbe folytatnánk. Jaj. Ez mi volt? Talán nem tudom. Na, lövünk ezerre. Jó. Oké. Hát igen, látjátok, hogy én itt már mindent rutinosan csinálok. Jó. Ez is megvan. Time. Jó. Oké. Na, nem látok a nagy füstöt. Kocsinak kicsit kevés az élete. Na igen, de miért újra kezdenénk. Egy kicsit lehalkítom ezt így. Leveszem és folytathatjuk. Itt a checkpointtól kezdjük. Az a jó. Na gyere csak ide. Jó. Nem látok a füstöt. Itt az a baj, hogy elég sok életet vesztettem. Jó. Látom a mekket. Tessék, most nem boldog vagy? Ó, újra töltődött az életem, vagy? Nem tudom. Jó, itt van is egy checkpoint, ami kell is, mert nem tudom, hogy ennyi életem van. Jó. Hoppá, ez itt lő engem. Oké, max életem van, ahogy látom. Hát most már nem, de... azon voltam. Jó. Persze multiplayerben sokkal nehezebb kilőni az ilyen mekákat, meg az ilyenek. Szóval ott nem egy ilyen egy rakéta is ki van lőve. Na, mehetünk tovább. Igen, szerintem mindent belevéve ez egy nagyon jó kis játék. És igen, majd multiplayerben is lesz videó róla. És oda már talán Aladdinka is jön. Mert lehet, hogy akkor most ő is letöltés jön, ő is multizni. Multiba már vettem pár dolgot. Azt majd elmagyarázom a multit, amikor ugye multizni fogok. Az is kb. Egy ilyen, nem tudom, hogy mikorra tervezem igazándiból. Na de most foglalkozunk ezzel. Igen, mert egy ilyen multi bemutatást tervezek ennek, hogy bemutatnám ennek a multiplayerjét, ennek a játéknak. Na, valaki? Hajtsán gyorsabban, rájön. Kilövöm? Nem már.
Tudjátok mit? Ezek még a bénább űrlények, később lesznek erősebbek is, de én már az erőseket is ismerem. És már teljesen azokra vagyok rákattanva. Én ismerem minden kis technikájukat. Akármit csinálnak, én kilövöm őket. Nyom, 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 nyom. Na. Tölteni, nem tudom összeszedni. Nincsen gránátom, az a baj. Nulla mindenből. De szerintem azért, mert innen folytatom. Szóval egyébként lenne, hogyha így rendesen story módba haladtok. Csak ugye erre a szintre nem ad. Ok, most már van, semmi. Ott majd lesz. És akkor majd mindjárt bemutatom a plazmagunt is. Csak hát létre talán jobb ez a fegyver. Ott mögött, mondtam, hogy ott lesznek föl. Hoppá, kevés az életem. Jó. És igen, ezt kell nekem, jó. Hoppá, mi volt ez? Mondtam még egy. Jó. És akkor plazmagun az ez, ami akkor most megyek ezzel. Ez egy űrlényfegyver, amit lehet venni ott olyan pénzért, itt. Szóval tudsz magadnak venni 3 gránátot, 3 stickit, vagy random töltényt, és itt az Uberdadélnél lehet ilyet. Hát ez a plazmagun, ami nekem van, azt már meg is vettem. De van ilyen érintés, majd ezt szeretném, de van olyan páncél is, amihez hogyha hozzáérnek, akkor megrázza őket. Ez egyébként szerintem jó. Ez ilyen rázó fegyver. Ilyen áramot ráz, ugye. Ez pedig ilyen hosszú lézert fog kilőni, ami hát elég nagyot sebez. Elhasználom ezt a gránátot. Úgy van. Tudom, hogy mi a dolgom, nyugi. Akkor ez ilyet tud. Ilyen plazmát lő gyakorlatilag. Jó, bocs, onnan lőnek engem, jó. Ez is egyébként elég erős. Jó. Szóval ilyen kb. 4 lövésből ki lehet szedni egy űrlényt ezzel. Hát ilyen űrlény, nem tudom, hogy most minek nevezzem ezeket a szerencsés műzéket. Jó. Szerencsétlen Izé lesz a nevük. Jó. Ott semmi jó. Na szóval. Menjünk tovább. Hoppá. Jújjújjújjúj. Há. Ez meg itt van a nyakomban. Ezt nem bírja ki, ne jöjjön ide. Neki mindenképp itt kell lennie.
Neki is, hát ezek hihetetlennek. Na próbálj meg lelőni, és meg is próbált, sikerült is. Hát de még mindig élek. Igen, korábban itt elég sokat vesztettem, de az a játék elején volt. Szóval elég sokszor meghaltam itt, de persze most már tudom, hogy olyan kell, és gondolom, hogy ezért sikerül most ilyen hamar megcsinálnom, mert korábban az volt, hogy gyakorlatilag itt folyton meghaltam. Szóval... Hoppá. Látjátok, 4 lövés, hát ilyen 4-3 lövés. Most nem pontosan van ezt kiszámolva. Rálőjünk, azt kész. Szóval ez egy jó fegyver. Hoppá. Ja. Jó. Csak az a baj, hogy ezen nincsen ilyen célzóka, csak ilyen ráközelítő. Hát és ennek nem is akkor nagy a hatótávolsága. Ja, jó, ezt fel lehet szedni. Újjjjjj. Na tessék, egy lövés, vagy hogy... Ezek egy lövés. Nem, bocsánat, egy lövés. Jó. Itt akkor az egyes szintűek, mert ugye ez gyakorlatilag a kettes szintes, akkor itt egy lövés valami. Mert egyébként ilyen 4-3 lövésben szoktam kiszedni ott valamit. És ott tényleg annyi lövés is. Hú, ez nehéz lesz. Igen, ott ez azért. Túl is kéne élni. Ezen mindig buktam. Jó, most megint nem buktam. Az a baj, hogy egyből rám rambózna. Kicsi a hatótávja. Még így se, még így se. Jó. Történt. Jó. Akkor szerintem haladok tovább a gépfegyveremmel. Mert talán mégiscsak jobb lenne. Hát, hoppá. Ezt egyébként jobban szeretem ezt a gépfegyvert, de a plazmagun is nagyon jó. Hát mindegyik más helyzetben. Most a gépfegyver az a sima harcokra jó, mert azért ennek nagy a hatótávja is. Így hát fogjuk rá, hogy lehet vele célozni is, mondjuk. És akkor így minden megvan. Ami kell. Ugye hát ezzel nem egy lövés egy ember, szóval... De ettől még eltekinthettünk. Ki se hol jó? Na most. Ó, ez jó. Na szóval. Gyertek! Logákáim! Na, álljál már meg egy helyben. Ott van még egy. Jó. Az itt micsoda vagy, na? Sehol senki?
Ezért, mert van egy zenéje azért ennek is. Ó, jó, te itt vagy. És azt hiszem, hogy ezzel vége is lenne ennek a résznek. Több? Máshol? Semmi. Jó. Ezt kicsit felhangosítottam. Choice? Thought so. Like the children you are, you scuttle about beneath the kitchen table, convinced your parents are ignorant of your silly games and are not merely choosing to Na, akkor szerintem ezt hallgassuk végig. However noble your intentions may have been, the inarguable truth at hand is that you stole something which does not belong to you. Let's get something straight. I didn't steal any. Humanity's little transgression could easily be overlooked were it not for the enormous power churning within the artifact you wish to possess. Your kind is not yet ready to wield such power. You could not control it. If I may return to the metaphor of the child beneath the table, you are young and impressionable and destined to break something. As are your Volterite brothers and sisters. Misguided, they seek to destroy, to conquer, to enslave. Prometheus, look. The Judgers seek to maintain the balance, holding all things together. On behalf of the Judgers, I hereby declare that neither you nor the Volterite can be allowed to dabble further with this artifact's powers. Therefore, it shall remain with me. I will return it to the Judgers from whom your kind stole it. Furthermore, in order to atone for the actions of your kind and to prevent further incrimination, Cal Warden, you are to retrieve 2 more artifacts. The first one is currently located on an ancient Judger vessel located in Defina Galaxy. Volterites are zeroing in on its location. You must stop them from obtaining it. Upon completion of your mission, you are to return this item to me, for I am the Judger's hand and the embodiment of their will. Defina Galaxy? That's hundreds of light years away. How do you reckon I get there? Are you ready? Wait, you mean now? What about Yelena and everybody else? Sergeant Becker is dead. Is what? The Volterites outside overpowered him. As for your other allies, I will contact Yelena and have a rendezvous with you at the location of the 3rd artifact. Prometheus, wait! Wait! Na hát akkor ennyi is lett volna ez a rész. És back to menu. Igen, hát akkor most kijátszottuk ezt is, a második részét. Tehát a Price of Loyalty-t. Na hát akkor ezt is kijátszottuk. És ennyi is lett volna ez a videó. Ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok föl. Én GameLord voltam. Sziasztok!